Üdvözlöm a Hit Rádió hallgatóit! A visszapillantó mai adásában Tapolcai László történész, az ELTE oktatója lesz a vendégünk, témánk pedig a magyar-lengyel történelmi kapcsolatok az Árpád-kor idején. És köszönjük szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Örömmel jöttem. Sokszor, hogyha a magyar-lengyel kapcsolatokról beszélünk, akkor a legtöbb embernek az 1800-as évek jutnak eszébe, például a 48-49-es szabadságharc, holott ennél azért sokkal régebbi időkre is nyúlnak vissza a két népnek a kapcsolatai. Mikor történnek meg az első kapcsolatfelvételek a magyarok és a lengyelek között? Az eleje valószínűleg homályba vész, és sose tudjuk meg. Bíborban született Konstantinnál van egy részlet, ahol a besenyők elmesélik, hogy egy bizonyos Lenze Ninoy, ezt ugye görögül írták annak idején le, nép lakik a kieviektől keletre, és nyugatra, bocsánat, és ha megnézzük a korabeli térképet, akkor ezek a Lenze Ninoyok, akik ugye itt valóban hallatszik, hogy ezek a lengyeleknek az ősei lehetnek, ezek az akkori magyarság szomszédságában laktak, tehát elképzelhető, hogy már akkor volt valamiféle kapcsolat a két nép között. Ugyanakkor azért azt ugye meg kell tenni, hogy még a magyarság is alakulóban volt akkoriban, meg a lengyelek is alakulóban voltak. Az első konkrét kapcsolat, amire emlékszünk már, ez a 10. századnak a második fele, és ezen belül is valahol Géza fejedelem uralkodásának a környéke. Ebben az időben Lengyelországban első Mieszko uralkodott, ugye néhányan talán tudják, hogy ő volt az első név szerint ismert lengyel fejedelem, és az ő fia, aki az első lengyel király lett később, második feleségként egy magyar hercegnőt vett, vagy vitt magával Lengyelországba. Nem tartott sokáig a házasság, akkoriban még nem kezelték olyan nagyon a házasság szentségét komolyan, mint a későbbi időkben. Ugye első Boleszló az első feleségét is nagyon hamar hazaküldte, és a másodikat is, aki a magyar hercegnő volt, viszont ebből a házasságból született egy fiúgyermek, akit a lengyel források Veszprémnek neveznek, magyarul mi Veszprémnek szoktuk őt hívni. Ugye róla kapta Veszprém vármegye a nevét. Ez is az egyik ilyen névadási szokás volt a középkorban, hogy az első, mondjuk úgy, hogy a ispán, tehát a vármegyének az első emberéről kapta a nevét a vármegye. Ilyen nevek például a Sopron környékén, Sopron megye, vagy például a Csanád, tehát ezek olyan nevek, amik az első időkből vannak. Jó, visszatérve tehát a lengyel kapcsolatra, ez a Veszprém, amikor meghalt az édesapja, első Boleszló, akkor elindult, hogy megszerezze a lengyel koronát magának 1032-ben, és hát sajnos ez nem sikerült olyannyira, hogy a harcokban ő életét vesztette. De akkor ez már felnőtt ember volt. Igen, hogy már akkor egy meglett ember volt valóban. És akkor ő úgymond Magyarországon született, és itt fölnőtt, és úgy ment vissza? Nem tudjuk pontosan, hogy itt születette, vagy még ott született, és az anyukájával együtt küldték őt haza Magyarországra. Ugye akkoriban fontos volt az, hogy az a törvényes utód, aki majd örökli a trónt, az lehetőleg minél előkelőbb legyen. Ugye, és úgy tűnt, hogy a 10. században, ugye a pontosan 985-ben küldi haza a feleséget első Boleszló, tehát ez még egy nagyon korai szakasza mindkét ország történetének, és hát a következő feleség, ő egy német feleség lett, és úgy ítélték meg, hogy jobb egy német birodalomból származó feleséget hozni, mint egy ki tudja, mi lesz ezekből a magyarokból, ugye. És így aztán nem Veszprém lett a hivatalos utód, hanem a következő házasságból származó második Mieszko. Az nekem nagyon megmaradt régen is, meg ezzel még gondolom a mai gimnazisták is találkozhatnak, hogy még a történelemkönyvekben is benne van, hogy a bizonyos problémák felvetődtek, akkor gyakorlatilag már István idejétől kezdve, tehát már Vazul fiaitól kezdve, de később is valami baj van, akkor valahogy mindig a lengyelekhez mennek a magyarok úgy menekülni, hogy akkor ez hogy alakult ki, mert ezek szerint így Veszprémmel valahogy így lezárult ez a dolog, nem lett végül magyar, félig magyar, félig lengyel uralkodó.
Nem tudom, hogy hogy alakult ki az, hogy végül is mégiscsak ez a menedékhelyként mégis Lengyelország marad meg. Ez érdekes kérdés, igazából oda-vissza működik, tehát amikor meg a lengyeleknek kell menekülni, akkor általában Magyarországra menekülnek, tehát ez egy kölcsönös dolog, és az első ilyen menekülés az még István idejében történik, ugye Vazulnak a fiai menekülnek el Magyarországról, közülük egyébként ők több irányba mennek, de Lengyelországig valószínűleg együtt mentek, csak onnan aztán elágaztak az utak. Minden esetre Béla huzamosabb időt töltött Lengyelországba, és hát lengyel felesége lett, és ebből a Nászból született többek között első Géza és első László királyunk. És utána értelemszerűen ugye emlékszünk arra a konfliktusra, ami András és Béla fiai közt zajlott, ugye, és ebben a konfliktusban például az akkori uralkodó II. Boleszláv már a Béla fiai mellé állt, mint rokonok mellé. Ez abból aztán, ez mindenképp érdekes a két népnek így a kapcsolata, de akkor például László király az azért a magyar történelemben eléggé fontos uralkodó, tehát mondjuk feltehető, hogy lengyelül is beszélt? Valószínű, hogy igen. Tehát pontosan nem tudjuk kinyomozni a pontos kronológiát, de László királyunk első néhány évét Lengyelországban töltötte, tehát valószínűleg legalább olyan jól, hanem jobban beszélt kezdetekben lengyelül, mint magyarul. Ugye neki a neve is lengyel, tehát ez a László név, ez onnantól a magyar hagyományban a lengyelektől származik, már van egy korábbi Lászlónk, ugye a Szár László, ez egy ilyen zárójel. Azt gondoljuk, hogy az ő neve még talán Kijevből jött, de ez egy kérdőjel. Az biztos, hogy első László király már Lengyelországból kapta a nevét. Meg hát ilyen kicsit durván szólva, akkor idézőbe az anyanyelve, akkor lengyel volt, mert az anyja akkor lengyel, tehát valószínűleg anyukája csak beszélt vele lengyelül, így ilyen van. Módon, tehát akkor ilyen módon valóban a lengyel-magyar barátság, de gondolom még vannak, van még egy-két ilyen elem, amit kiemelhetnék, de hogy még egy a lengyel-magyar barátság, akkor ez valóban a középkor, vagy a magyar királyság legkezdetétől kezdve erősödik, vagy ez barátságnak mondható, vagy ez egyfajta ilyen, hogy olyan, ilyen kötelező rokoni kapcsolódási pontok voltak ezek? Családban előfordulnak veszekedések, tehát tudjuk például, hogy a lengyel-cseh kapcsolatok nem voltak mindig nagyon jók, holott ők a középkor elején az unokatestvérek voltak, a cseh Przemysz dinasztia tagjai és a lengyel Piast dinasztia tagjai. És mégsem mindig kedvelték egymást. Tehát ez nem, akkoriban nem függött a családi kapcsolat annyira, vagy a kapcsolattól az, hogy kikivel van jóba. Viszont még azért gyorsan megemlítek egy visszafelé történő menekülést. Második Mieszko halála után ilyen anarchikus állapotokba került Lengyelország, és 1038-ban a csehek megtámadták Lengyelországot, ugye? Tehát itt azért mondom, hogy unokatestvérek vanakoznak. És az akkor uralkodó lengyel fejedelem, Kázmér, természetesen Magyarországra menekült a csehek elől. És akkor már ugye pont körülbelül akkoriban történt ez, amikor István meghalt, és ez egy nagyon érdekes dolog, hogy az egymást gyorsan követő uralkodók, mert Orzeoló Péter se túl sokat uralkodott, akkoriban jött Aba Sámuel, ugye, aztán meg vissza. Ez egy ilyen érdekes korszak volt, hogy melyik magyar uralkodó hogy viszonyult a lengyel szökevény fejedelemhez. Úgyhogy István idején mondjuk úgy, hogy ilyen laza fogságban volt a Kázmér. Orzeló Pétert ez a probléma nem nagyon érdekelte, tehát ő inkább amellett volt, hogy egy problémával kevesebb, hogyha elengedi. Úgyhogy Kázmér innen Németországba ment, ahonnan az édesanyja származott, majd Magyarországról 500 lovagot kapott, vagy harcost inkább, akkoriban még ez a lovagi kultúra nem olyan erős Magyarországon. Németországból is kapott néhány száz lovast, és ezekkel együtt indult haza Lengyelországba, hogy visszaszerezze a trónját. Ez egy érdekes. És akkor most jön a kérdésére a válasz. Tehát, hogy a barátság az ugye nem csak abból derül ki, hogy az királyok házasodnak meg, mondjuk diplomáciai kapcsolatokat tartanak fenn. Sokkal érdekesebb az, hogy a 10. században, amikor a
10. század elejétől, amikor a magyarság bejön, akkor a Kárpát-medencétől északra kint tartják a magyarság egy részét, ez a mai Lengyelországnak a délkeleti része. Krakkótól Przemyslig tart körülbelül ez a terület, és ott a magyarok annyira jól érezték magukat, ez alatt azt kell érteni, hogy nem kerültek nagyon konfliktusba a helyi lakossággal, azok is megtűrték őket, hogy a régészeti leletek alapján még a 11. század elején, tehát onnantól kezdve, hogy ott megtelepedtek több mint 100 évig, azon a területen magyar közösségek laktak. Ott már sokkal inkább megvan ez az a fajta érzés, amikor a közösség a közösséggel van jóban, nem az uralkodó az uralkodóval. Ennek az ellenpéldája a Sorokpolány, ezt kevesen tudják, de az II. Világháború előtt Sorokpolányban, ugye a névben benne van ez a Polány, ez már olyan gyanús, ugye, hogy a lengyelekkel valami kapcsolatban lehet. Véletlenül útépítés közben feltárták egy temetőnek a részét, és az ott talált csontok, akkor még ugye a genetika nem nagyon létezett, hanem koponya formából, ott talált esetleges sírmellékekből, egyebekből arra jöttek rá, hogy ilyen leleteket legközelebb Lengyelországban lehet találni abból az időszakból, és hát elküldték a leleteket a Nemzeti Múzeumban, hogy vizsgálják meg. Jött a II. Világháború, és pont azt a raktárat, ahol ezek a leletek voltak, lebombázták. Úgyhogy ez egyébként egy elég nagyméretű leletanyag volt, amiből alig maradt valami. Mostanában az utolsó egy-két évben újra próbálták a kutatásokat folytatni. Sajnos egy magánterületen van, tehát most ez valakinek a szántóföldje, ha jól tudom, vagy minden esetre tehát magánterületen van. Az a terület, ahol a temető további részeit sejtik, de sokat mondó, hogy a maradék anyag alapján is, meg elnevezések alapján van egy lengyel dűlő is a környéken, ha jól emlékszem, hogy valószínű, hogy 10. században itt már lengyel valamiféle katonai kíséret letelepedett. Úgyhogy ezek ilyen nagyon korai és izgalmas dolgok, amik még megfejtésre várnak. És hát nyilván most nem tudjuk, mi veszett el, de mondjuk az derülhet neki, hogy elég korai időszakban ilyen nagy mennyiségben éltek lengyelek is magyar földön? Vagy... A nagy mennyiséget nem tudom, mert ugye mennyi a nagy mennyiség, tehát 100 ember már nagy mennyiség, vagy a 10 000 a nagy mennyiség. Tehát ugye ez egy kérdés, de minden esetre, tehát hogy nem egyedek vannak itt, hanem csoportok költöznek át Magyarországra. Jó, és még egyet, amilyen korai időszakból fontos lehet, hogy a 12. század derekán 1130 és 40 között Pannonhalmi apátságnak az iratai között fellelhető személynévként az, hogy valakit lengyelnek hívnak. Ami azt jelenti, hogy de már magyaros formában lengen, ugye ez az akkori helyes írás szerint. Hát, vagy az akkori írás szerint, mert még helyes írás, mint olyan nem létezik, de az akkori írás szerint, tehát a 12. század 30-as éveiben már Magyarországra települt olyan emberek vannak, akiket lengennek hívnak, tehát valószínűleg a környezete úgy tudta, valószínűleg ő magát is úgy azonosította, hogy ő egy lengyel. És most lehet, hogy ez túl radikális kérdés lesz, mert nyilván első István királynak semmilyen érdemét ez nem csorbítaná, de hogy végül is az ő ágával, hogyha mondjuk esetlegesen nem hal ki rögtön utána az ő családja, akkor ott inkább a német kapcsolatok erősödtek volna, mert pont előle menekült el a rokonai Lengyelországba, és hát végül is a sors végül is úgy hozta, akik menekültek, azoknak a folytatásából alakult ki az leszármazottaiból alakult az Árpádház, tehát gondolom István annyira nem volt a lengyelekhez olyan közel, mint mondjuk a többiek. Nem tudjuk. Itt két dolgot érdemes. A magyar történészek előtt kevés ismert, nem azt mondom, hogy ismeretlen, de mondjuk kevés ismert. Van egy 11. századi kódex, aminek az egyik illusztrált lapján harmadik Ottó császárt látjuk, és alatta az ő birodalmának különböző tagjait név nélkül. És van kettő ember, aki lándzsával a kezében szerepel ezen az illusztráción, és az egyikről tudjuk ugye, hogy ő első Boleszló, hiszen erről a Titmár is ír a krónikájában, hogy
a Szent Lándzsának egy másolatát, a harmadik Ottó nekiadta, és ugye a magyar hagyományban is létezik a Láncel Régis hagyomány, tehát a király lándzsája, ugye, és azt gondolják, hogy a képen a másik alak az Első István, tehát valószínűleg ők ketten is valamiféle kapcsolatban állhattak, de azért nem is ennyire egyszerű, mert hogy neki azért volt egy fia, Imre, ugye, és Imrének van egy igen-igen komoly lengyel hagyománya. Lengyelországban a mai napig létezik egy kolostor, amit úgy hívnak, hogy a Szent Kereszt Kolostor, és a nevét ezt onnan kapta, hogy ennek a kolostornak a szerzetesi közössége kapta meg Szent Imrétől a Szent Kereszt egy jelentős darabját. Tehát amennyiben, ha nem hal ki az Istvánnak, akkor valószínű, hogy itt ugye persze találgatunk, mert... Azt mondják, hogy történészek nem szeretik, hogy mi lett volna, de egyébként szeretném mondani, hogy de, szeretjük. Szóval, ha ez így alakult volna, elképzelhető, hogy Imrével folytat, vagy Imre alatt is a lengyel-magyar barátság folytatódott volna, valamilyen szinten. De elképzelhető, hogy akkor Imre ellenzékeként mennek külföldre, ugye a vazul fiak, ezt nem tudjuk. És lehetséges, hogy valóban volt Imrének egy lengyel felesége, vagy vannak ilyen állítások, hogy bizonyos emberek úgy gondolják, hogy ez neki lengyel felesége volt? Itt nem mernék határozott igennel, vagy nemmel válaszolni. Ugye a 10. században még nagyon furcsán írták a történelmet. Igazából még a népnevekkel sem mindig vagyunk jóban, tehát, hogy akit odaírtak, az milyen volt. Erre egy jó példa, ugye Géza fejedelem, akinek sokáig egy második feleséget tulajdonítottak, akit Adelaide-nak hívtak. De hogyha ezt filológiailag megvizsgáljuk, és összevetjük a Sarolt névnek a jelentésével, ami azt jelenti, hogy fehér hölgy, sár hold, ugye a hold itt nem a hold, hanem a hölgy, akkor az Adelheide az azt jelenti szinte egy nemes hölgy, tehát igazából az Adelheid név, az a Sarolt névnek egy ilyen félig, hát ilyen germanizált alakja, latinul leírva. Tehát ez egy ilyen izgalmas, tehát hogy igazából nem tudjuk, hogy de ráadásul még nevet se tudunk. Tehát az, hogy ezek ilyen középkori konstrukciók voltak, ennek az az oka, hogy szerették volna, ha nem is a jelenben, de a múltba például biztosítani azt, hogy Imre szent volt, tehát ugye István szentsége gyakorlatilag a fiára is átment, ezt mondhatjuk ki nyugodtan, tehát nem feltétlenül saját jogon, de István fiaként szenté avatták ugye Imrét is, és egy az Árpád-házi szentek a középkorban Európában eléggé fontos szenteknek minősültek, tehát ha nem is volt felesége, de lehet csinálni egyet neki, és akkor innentől a szentségnek egy pici-pici része így a Szent Imre feltételezett lengyel feleségén keresztül átháramlik Lengyelországra. Így lehetne ezt talán. És amíg a magyar királyság így megalapul, és elindul az az irányvonal, amiért nagyon büszkék vagyunk a első királyunkra, hogy egy nyugati királyságot alapított. Addigra már Lengyelországban királyság van, tehát addigra már elindul ott a állam alapítás, ha jól emlékszem. Tehát, hogy... Körülbelül egy időben. Tehát igazából ugye a királyságot különböző módokon lehet értékelni. Magyarországon általában azt tekintjük királyságnak, ahol felkent király van. Ugye a kora középkornak, tehát még a 10. század előtti időben nem feltétel minden esetben a felkent királyi cím. Valakit, ha egy nagy területet biztosan birtokol, és úgy látszik, hogy az ellenzéket kordába tudja tartani, a külső ellenségeket vissza tudja verni, akkor is királynak hívták, ha egyébként nem volt az. Erre van egy-két példa. Például magát Első Mieszkó fejedelmet is néha királynak hívják. Például a Vidukintnak a Szász történetében. Holott tudjuk, hogy nem volt király, hanem fejedelem. Tehát ez annyira nem pontos, viszont hogyha magát a koronázást veszük alapul, akkor ugye az ezredfordulóra István már megkoronázták, illetve ezerben megkoronázták, ugye ez itt a kérdője, hogy december 25-a az most az év utolsó vagy első napja, és akkor így lesz, ugye mert hogy karácsonyt számolták az évfordulónak akkor. Tehát, úgyhogy, és ezerben alakul meg a gnyeznói érsekség, amelynek a megalapításánál ott van harmadik Ottó császár, aki egy diadémot
adomány az az első Bolászónak, ezt a lengyel hagyományú tekintő, hogy ez mintha korona lenne, a németek ezzel ellen tiltakoznak, hogy de nem. Viszont ami a biztos, hogy 1024-ben minden forrás által ellenőrzötten megkoronázták első Bolászlót. De az időszak ugyanaz, tehát ez az 1000-től 1020-as évekig terjedt időben mind a két ország királyság lesz. Értem, mert pont arra akartam volna rákérdezni, hogy esetleg a lengyelek inspirálták esetleg a magyarokat, hogy ne annyira a kelet felé orientálódjanak, vagy mi fordítva esetleg a lengyeleket, tehát hogy erre lehet valamit mondani, mert végülis gondolom a lengyeleknek is lehetősége lett volna, hogy másik irányba induljanak, ne a nyugati kereszténység irányába, mint ahogy nekünk is ez egy nagy kérdés, hogyha mondjuk esetleg keleti kereszténységet választ az ország, akkor az egész történelmünk más lett volna. Nálunk annyiból volt bonyolultabb a helyzet, hogy mi tényleg a két császárság között voltunk. Tehát ha ránézzünk a térképre, akkor itt a nyugati császárság, és hogyha így elindulunk délkelet irányba, akkor előbb-utóbb Bizáncba jutunk. Lengyeleknél, hogyha elindulunk bármilyen keleti irányba, akkor nagyon-nagyon sokáig kellene kóvályogni, hogy Bizánc bármelyik északi területéig eljussunk. Nekik ennél egyszerűbb volt a dolguk, ott a tulajdonképpen a német császárság az, amelyik meghatározza azt, az irányt. Ettől függetlenül sokáig élt egy olyan ötlet a lengyel történeti hagyományban, hogy a kezdetkor Krakkóban alakul egy keleti ritusú püspökség. Ezt azóta megdöntötték, de ez egy olyan 150-200 évig tartotta magát, hogy Lengyelországban is mind a két, a keleti és a nyugati kereszténység egy időben megvolt. Ugye nálunk ezt nagyrészt tudjuk, egyrészt ugye a magyar nagyurak már a 10. században is néha Bizáncba mentek keresztelkedni, ugye emlékszünk, hogy Veszprémvölgyben volt egy keleti ritusú apáca kolostor, tehát hogy nálunk sokkal képzelfog, sőt ugye első Géza Bizánchoz fordul, emlékszünk, ez az egyik első cselekedete, egy hadifogócsere Bizánccal, tehát hogy Bizáncból is kaptunk koronát, emlékszünk, hogy van a görög korona meg a latin korona, tehát hogy nálunk ez sokkal erősebb, a lengyeleknél nem volt ez olyan nagy kérdés, hogy kelet vagy nyugat, ha gondolkodtak is, az nagyon rövid ideig tartott. Viszont, bocsánat, egy közös a kereszténységben van, ez pedig Szent Adalbertnek a személye, aki a 10. század végén, ugye hát egy hányatott sorsú prágai püspök volt, és hát ha minden igaz, akkor utolsó útjai egyikén, ugye két alkalommal is elhagyta Prágát, és Rómába ment. Rómában szerzetesként élt, de végül is úgy döntött, hogy megpróbál néhány észak-keleti barbár népet megtéríteni, és amikor elindult Rómából északi irányba, valószínűleg ez az egyik, valószínűleg több irányt is végig gondolt a tudomány, de az egyik az lehetett, hogy az akkori magyar területeken keresztül ment volna, és ez alkalommal hát egy ilyen, mondjuk úgy, hogy ilyen bérma keresztelést hajtott végre a Vajkon, akiből aztán így lett István király, majd ezek után ugye Csehországot megkerülve, mert ott nem látták szívesen Lengyelországban, mert ott szívesen látták, állítólag első Boleszló még kérte is, hogy maradjon ott, de Adalbert úgy döntött, hogy ő mindenképpen a lengyelektől keletre lakó poroszokat meg szeretné téríteni, és hát ugye azt tudjuk, hogy erről a térítő útról életében már nem jött vissza. Minden esetre őt kivásárolták a lengyelek, és ő lett az első a gnyeznói érsekségnek a védőszentje. És elméletileg István háborúzott a lengyelekkel, hogy ez igaz, vagy nem igaz, hogy... Ezt fordítva, elméletileg a lengyelek háborúztak Istvánnal, mégis mindegy persze, hogy mondjuk 20. században sokáig tartotta magát az az ötlet, aminek a forrás alapja egy sokkal később, 13. századi krónika, tehát jól látszik, hogy 200-valahány évvel az események után íródott. Ez az úgynevezett lengyel-magyar vagy magyar-lengyel krónika. Vegyes krónikának is hívják, ami azért érdekes, mert hogy a krónika szövegében
összekeverednek dolgok, de nem feltétlenül párhuzamos, hogy egy magyar, egy lengyel, hanem van olyan dolog, amit például akár a magyaroknak írnak, holott lengyel volt, és fordítva, tehát ez egy nagyon izgalmas krónika, a szövegét nagyon sokan akarták kihámozni, de ennek az egyik állítása az, hogy első Boleszló lengyel uralkodó a határait egészen a Tisza és a Duna vonaláig kiterjesztett. Hogyha ránézünk a térképre, akkor ugye a Dunának van egy ilyen nyugat-kelet irányú folyása a mai északi határon, és a Tiszának is van egy ilyen észak-kelet délnyugati folyása, és a kettőt, ha összekötjük, akkor nagyjából egy vonat kapunk. Tehát, hogy ezt a területet elfoglalta volna, és gyakorlatilag élete végig tartotta. Ezt ma már kevesebben, maguk lengyelek sem mindig hiszik el feltétlenül, sőt, egyre többen kételyüket fejezik ki emiatt. Ez a szlovák hagyományban egy kicsit tovább tartott, mert ez azt mondta volna, hogy a szlovákok ugye Szent István király életében szláv uralkodó alatt éltek, és nem magyar királyság alatt. De ez is kezd megdőlni. Tehát a szlovákok igen sokat fejlődött a szlovák történetírás, amióta nem valamely más népekkel együtt, akár a csehekkel, akár bár magyarokkal, bárkitől függenek, hanem van saját történetírásuk, azóta hatalmas fejlődés ment ott végbe, tehát ők is kezdenek erről leszokni. Illetve hát a mai történetírásban már ők is megkérdőjelezik immelámmal azt, hogy ez így történt volna. És tehát akkor már valamennyire beszéltünk, de hogy igazából Istvántól Lászlóig, de még igazából mondhat lehet későbbig is, sokszor volt, hogy ha valami konfliktus volt, akkor Lengyelországba mentek magyarok is, hogy ilyenkor, mert arra abból indulhatnánk ki, hogy sokszor azért megy valaki másik országba, mert az ország meg fogja őt védeni, és nyilván megvédték a lengyelek akkor, akik oda mentek, de hogy mondhatta volna az, aki elől menekül, hogy hát most a lengyel testvéreinknek, hogy hát mi köztünk van probléma, adjátok ki őket, mert hát ez az én dolgom, meg az ő dolguk, és nem kéne beleavatkozni, hogy ez nem okozott néha konfliktust, hogy mind a kettőknek rokona, vagy hát barát, ilyen, úgymond ilyen közeli kapcsolat, de az egyik így ezáltal, hogy oda ment, ezért nem tudják lerendezni, vagy megbeszélni, vagy hát lehet harcolni a témákban. Nem nagyon emlékszem, hogy lett volna ilyen nagyon kiélezett konfliktus. Igazából talán az egyetlen olyan volt, ott sem volt kikérés, tehát hogy a menekült, amikor második Boleszló idején ugye meggyilkolták Szent Szaniszló, illetve akkor még csak Szaniszló krakkói püspököt, és ugye a hagyomány szerint ebben második Boleszló a lengyel király tevőlegesen részt vett, tehát hogy ő is ott volt a vagdalkozók között, és ezek után nem sokkal neki Magyarországra kellett menekülnie, és a testvére Ulászló lett a lengyel fejedelem, de ott se tudunk arról, hogy Ulászló próbálkozott volna kikérni Boleszlávot a magyaroktól, inkább örült, gondolom, hogy nincs ott. Ugye másrészt pedig ugye egészen más, amikor uralkodó menekül el, az uralkodó felkent személy a középkorban, őt meggyilkolni bűn. Az is bűn, hogy második Boleszló meggyilkoltatta a Szaniszlót, mert az is felkent személy, de az is bűn lett volna, hogyha második Boleszlót bármilyen módon meggyilkolják, mert ő is felkent személy. Tehát nem tudunk arról, hogy mind a két oldal arra hivatkozott volna, a menekülő is, meg aki elől menekült, hogy de adják őt ki, mert mi barátok vagyunk. Szóval ez abban a korszakban nem okozott olyan nagy gondot. És más módon van olyan esemény, hogy magyarok esetleg, vagy a lengyelek beavatkoztak volna egyik-másiknak a belharcaiba, vagy ország ügyeibe? Olyan jellegű beavatkozás, amikor megindul a királyi had mondjuk Lengyelország felé, vagy a lengyel királyi had, amikor királyság, ugye Lengyelország középkor elején Immelámmal volt királyság, nagyrészt nem tudták a királyi címet megtartani, csak a fejedelmi titulust. Nem emlékszem, hogy ilyenre sort kell, mert pont ugye ez a lengyel barátságnak az egyik szépsége, hogy az egész most már 1050-1060 éves történelmünk során alig van olyan, hogy konfliktusba került volna a két ország. Tudunk erre mondani példát a későbbi időszakokból, de az Árpád-korban ilyet nem. Sőt, inkább pontosan az van, hogy a párhuzamos dolgok történnek. Harmadik Boleszló, ugye ő is még 1100-as évek elején vagyunk,
aki a fiatalabb fia volt az előbb említett Ulászló fejedelemnek, megvakítatta a bátyját, aki a törvényes uralkodó lett volna, hogy ne tudja elfoglalni a lengyel trónt, és ő kezdett el uralkodni. Nem nagyon talált ezért aztán szövetségeseket maga körül, mert az egy szégyen, amikor valaki a testvérbátyját megvakítatja, de talált nem messze egy másik keresztény uralkodót, akinek szintén volt egy vakításos története, ez pedig Könyves Kálmán. És ők így lettek nagyon jó szövetségesek, hogy mind a kettő igazából hasonló a dologban lett sáros, mint a másik. Ez olyannyira igaz, hogy amikor harmadik Boleszló úgy érzi, hogy már a saját népe, vagy a saját otthoni ellenzéke is fel tudja hozni ezt érvként, hogy de nem te vagy az igazi uralkodók, hanem az idősebb testvéred, az Zbigniew. És a szomszédai is nagyon hajlandók vele jóba lenni, akkor egy zarándokutat tett, és ezt a zarándokutat Somogyvárig tette. Tehát elindult Lengyelországból, nem tudom, hogy honnan, de egy időtől fogva, tehát hogy azért ezt nem lehet, mert ez egy nagy út a középkorban. Egy ideig természetesen lóháton jött, de az út végét valószínűleg gyalogolva tette meg. Somogyváron imádkozott Szentegyedhez, ugye, akiről elnevezték a somogyvári Bencés Kolostort. Majd visszament, és Gnyeznóban feloldozást kért a gnyeznói érsektől. És tekintettel erre a korban szokatlanul hosszú zarándok útra, ugye az is érdekes, hogy legtöbben a saját országukon belül kerestek egy kegyhelyet. Egyszerűbb oda menni, de nem. Tehát harmadikból lesz egészen Somogyvárig. Ha megnézzük a térképet, ez egy húzós. Át kell kelni a Kárpátokon, a korabeli Észak-Magyarországon lejönni, és nem is csak, hogy éppen mondjuk Visegrádig, Budáig, vagy bárhol, Esztergomig, hanem még tovább. A valószínű útvonal, ugye az a Gallus Anonymus krónikájában azt írja, hogy harmadik Boleszló meglátogatta Szent Istvánt és Szentegyedet, ugye ez azt jelenti, hogy volt Székesfehérváron és Somogyváron. Tehát, hogy egészen odáig lement, és onnan fordult vissza. Tehát ez igen komoly zarándoklat volt. Ezt azért tehette meg, mert hogy Könyves Kálmáról tudhatta, hogy hasonló problémái vannak, és nem fog ellene fordulni. És ezek után esetleg nem inspirálta Könyves Kálmánt, hogy esetleg valami megbánást ő is tanúsítson, ha már fél világot bejárta, és egy cipőben vannak. Sokkal ezután Könyves Kálmán meghalt, azt nem tudom, ugye 1116-ban, tehát hogy nem... Maga ez az arándoklat az 1110-es évek elején, tehát pontosan nem tudjuk az évet, sejtik ezt, hogy körülbelül 1113 környékén lehetett. Szóval 10 és 13 között valamikor ez az arándoklat. Minden esetre, tehát történelmi idővel, néhány évvel később Könyves Kálmán meghalt. Tehát nem tudjuk. És később van esetleg olyan esemény, hogy vagy egy magyar, vagy egy lengyel a másik uralkodót, vagy másik országnak így akár csak jelzi diplomáciailag valami helyreigazítást, hogy hát azért tudom, mi vagy rokonok vagyunk, és ez nem illene így, inkább ezt hozzátok helyre, vagy nem tudom én. Tehát azért volt sok ügy mindkét országon belül, hogy volt-e valamilyen ráhatás, hogy azért úgy gondolta az egyik nép vezetője, hogy én most segítségképpen inspirálom a másikat, hogy nehogy itt tönkre menjen, vagy nem tudom. Tehát, hogy... Hát az Árpád-kor végéig nagyon már nincs, tehát ez azért... Ennek az az egyszerű oka, hogy egy magyar királyság az fennmaradt, viszont éppen harmadik Boleszló halála után a lengyel, az egységes Lengyelország, amit ők maguk királyságnak hívtak, bár nem volt éppen ugye királyuk, részfejedelemségre esett szét. Tehát a különböző rangú országok jöttek létre. Van egy korban nagynak és jelentősnek számító magyar királyság, és lengyel királyság helyén meg létrejött előbb öt, aztán még tovább aprózódó sok kis fejedelmség. Tehát nem volt nagyon olyan ügy, amiben két egyenlő félként egyik beleszólhatott volna a másik ügyeibe. Azt azért tudjuk, hogy inkább itt is egyfajta, hát ha nem is mindig szándékolt, de néha akaratlan együttműködés van. Ilyen volt például maga a tatárjárás, ahol ugye a tatárok hírszerzése úgy tűnik, hogy azt észrevette, hogy ha a magyarokat támadják meg, akkor valószínűleg északról segítséget fognak kapni a magyarok. És ezért az egyik tatár seregtestet elküldték Lengyelországba, ahol
Hát egy ilyen korabeli források szerint egy elég kiegyenlített küzdelemben végül is a tatárok győztek. Ami az érdekessége, hogy ez az első eset, amikor Európában vegyi fegyver használatáról tudunk. A tatárok szélirányból valamiféle füveket kezdtek el meggyújtani, amitől a lengyel lovagoknak a lovai megbokrosodtak, és ezt kihasználva a tatárok könnyebben le tudták őket győzni. Ez az első ilyen. Ugye a biológiai fegyver is a tatárokhoz kötődik, amikor bedobtak ugye egy, ha jól emlékszem, pestises beteget. Tehát ugye az az érdekes, hogy abban a korban ugyanúgy komoly fegyvereket használtak, amiket nem is gondolnánk, de mindenesetre tehát ez a 13. század ebből a szempontból is fontos. Viszont az az érdekesség, hogy ebben az időszakban is van persze egy kapcsolat Magyarország és Lengyelország között. Ugye 4. Bélának a lánya, az egyik, ugye több gyereke volt, Kinga Lengyelországba megy feleségül. Azért ott gondolok, hogy magyarul melyik a Szemérmes Boleszló, ugye azt hiszem ez a jó magyar neve neki. Ájtatos Boleszlónak is hívják meg mégsem, de talán a Szemérmes Boleszló az így jó lesz nekünk. Akik érdekes módon, hát egyrészt viszonylag sok gyerekük lett, de miután ezen túl lettek, akkor szűzházasságot fogadtak. És Kinga is, mint egyfajta ilyen szűzuralkodó vonul be a történelembe, Boleszlóval egyetembe. Tehát, hogy de régen is tudtak image-et építeni. Mindegy, hogy mi a háttér, mi a régi háttere az embernek. Mindegy, őszűz és kész, tehát van, akkor is van. A 10 gyereke van. Ez nem egyedi eset egyébként. A másik, amiért Kingát még számon tartják a lengyelek, ugye ez a show. Ugye van egy legenda, ezt általában a lengyelek szokták emlegetni, hogy Kinga mielőtt kiment Lengyelországba, akkor Magyarországon vagy Erdélyben, nem emlékszem a pontos helyszínre, az egyik sóbányába bedobott egy gyűrűt, és azt mondta, hogy lengyelek a saját területükön keressék meg ezt a gyűrűt, és hát Vjelicskában, a mai Vjelicska sóbánya területén találták meg. És igazából onnantól van ipari méretű sótermelés Lengyelországban. A történetnek annyi alapja mindenképp lehet, hogy körülbelül a korabeli gazdasági jellegű forrásokból az derül ki, hogy valóban a 13. századtól kezd nagyon nagy méreteket ölteni a só termelés Dél-Lengyelországban. Hogyha egy kicsit túlmegyünk a Kárpátokon, tényleg csak néhány kilométert északi irányba, nagyon sok lengyel kisváros van a környékén, és mindegyikben biztos, hogy van egy olyan oltárkép a helyi templomban, vagy a főoltár, vagy valamelyik mellékoltár, ahol azt látjuk, hogy ott van a Kinga képe, ez ugye különböző korokban különböző Kingákat találunk, ugye nekem az Ószandeci Apáca Kolostorban lévő már barokkos oltár tetszik a legjobban, legalábbis annak a képe nagyon jó, ahol Kingát látjuk, és egy olyan sódarabot, amire rá van húzva a gyűrű. Tehát, hogy mintha ezt ott így találták volna meg egy ilyen külön erre a célra készült sódarab, ilyen sókristály nagy darab, amin rajta van a Kingának a gyűrűje. Mindegy, szóval azért érdekes ez, mert hogy azt mutatja, hogy a dinasztiák közötti kapcsolaton túlmenően is vannak, hiszen ugye a sóbányászat azért fontos Lengyelországban, mert az egyik legnagyobb jövedelemforrás volt a középkorban. Állandó jövedelem, tehát ugye nem függött aszálytól, nem időjárástól, mint a gabona, vagy mint az állatprém, meg egyebek. Ez állandóan van, és ugye igazából az 1970-es évekig, amikor kimerült a sóbánya, gyakorlatilag mindig nagyon nagy jövedelem jött belőle, és amiért még kultúrtörténetileg fontos, hogy a Krakkói Egyetemet mikor megalapították, akkor azt mondta, az volt a rendelés, hogy a sóbánya jövedelmét az egyetemre kell fordítani. Akkor nem volt szegény egyetem. Nem, valóban nem, most sem az egyébként, de a középkorban valószínűleg az egyik legjobban fizetett, vagy legjobban anyagiakban ellátott egyetem volt.
és a címben meghatároztuk, hogy így az Árpád-kor idejére tesszük így a lengyel-magyar kapcsolatokat, de azért annyi időnk még van, hogy esetleg így fölelevenítsük a hallgatók számára, hogy azért később még milyen olyan komolyabb kapcsolatok szövődnek a két ország között, amiket esetleg mondjuk nem rögtön tud meg egy magyar olvasó. Hát haladhatunk egy kicsit kronológikusan, tehát nem sokkal azután, hogy az Árpádház kihalása után ugye új dinasztiák kerültek, mi vegyesháziaknak hívjuk őket, ugye, de ez azt jelentett, hogy különböző uralkodóházakból jöttek ezek. Első Károly idején, akinek a felesége Lokjetek Erzsébet Piasztházból való királylány lett, ugye történt egy merénylet, amely merényletet, ha mindig az ugye az Ács Felicián nevéhez kötjük, illetve mostanában a Zach nevet szoktuk használni rá, de a hagyományos az Ács Feliciános név. Ugye, aminek az előtörténete ugye az, hogy az Ács Felicián azért háborodik fel, mert a Lokjetek Erzsébetnek a fiú testvére, öccse, a Kázmér, a későbbi lengyel Nagy Kázmér, hát mondjuk úgy, hogy elcsábított az Ács dinasztiából származó ifjú hölgyet, és ez volt magának a merényletnek a kiváltó oka. Tehát, hogy azért volt olyan, amikor némi ellentét így fakadt ebből, ugye ezt kegyetlenül megtorolták ugye a király így család elleni merényletet, és egy ideig azért a Károly és Kázmér kapcsolata nem úgy alakult, ahogy Nagy Lajos idején sem, pedig ők azért tényleg tulajdonképpen ugye nagybátyú unokaöccs voltak, mégsem volt eléggé simulékony a kapcsolat. Hát ezek szerint a szerelmét, gondolom a Kázmérnek ott abban a megtorlásban el is választották tőle, vagy őt, nem is tudom, hogy vele mi lett azzal a hölgyel. Én el tudom mondani, megszabadították az emlőitől, levágták az ajkait, és körbevitték az országon, hogy így jár az, aki részt az egy ilyen. Ugye szerencsétlen nem tehetett róla. Tehát akkor magyarul a Kázmér meg éppen a, ott... A Felicient meg szétszerték, tehát hogy... Na, tehát azért... És tehát a Kázmér a szerelmét akkor ott nem éppen szép módon tönkretették így, és az nyilván neki nem úgy maradt meg, mint aki megőriztük a magyar királyságnak a erejét, hanem neki az... Igen, ugye itt néhányan azt gondolják, hogy tulajdonképpen ez a bankban történet, ez igazából a magyar kultúrában, az pontosan ennek a Kázmér és Zács Felicián, Zács Klára, bocsánat, ugye ő volt a hölgy, akiről egyébként beszélünk, közötti kapcsolat, kicsit, hogy mondjam, puhítására találták ki, hogy tehát nem ez az egyetlen ilyen történet. Mindegy. Krónikás hagyomány egyébként nagyon érdekes, és ugye külön érdekes ezt szétszállazni darabokra, de hogy visszatérjünk a kérdésre, a következő időben egyrészt ugye a kapcsolatok megsűrűsödnek, már nem csak a dinasztiákról tudunk. Például 14. századtól kezdődően nagyon sokszor előfordul, hogy az északi magyar királyi városok lengyel zsoldosokat fogadnak a város védelmére. Erre vannak különböző okiratok, ez igaz például Bártfára is, vagy Lőcsére, de Budán is vannak lengyelek. Nagyon fontos, hogy nagy állami hivatalnokokat oda-vissza kapnak, tehát a Stiborici Stibor Vajda esete, ugye, aki, ha jól emlékszem, nem akarok butaságot mondani, de talán Magyarország nádora is volt egy időben, ő lengyel. Hasonlóképpen Opolei Ulászló Lajos király idején, ugye Opole Szilézia egy része, az ő fejedelemsége, egy pici fejedelemség, ennek ellenére ő is Magyarország nádora lett Lajos király idején. Tehát, hogy ezek a kapcsolatok oda-vissza működnek, hogy a két országnak az elitje gyakorlatilag összenő. A lengyel elitnek vannak magyarországi birtokai, magyar elitnek vannak lengyelországi birtokai. Ami még nagyon fontos, ugye ez a Krakkói Egyetem szerepe a középkorban. Volt egy olyan időszak, amikor a Krakkói Egyetem hallgatóinak egy harmada magyar volt.
Ez alatt értjük, tehát hungárusz, tehát a magyar királyság, bármilyen nemzetiségű németek, szlávok, magyarok, mindenki, aki itt él. Tehát minden esetre olyan nagy mértékben, hogy Krakkóban egy saját magyar kollégium, egy Bursa Hungarika volt, működött, ami hát 1541 környékéig működött, amikor már az utolsó lakója is gyakorlatilag eltávozott, és néhány kósza a tányért, fémtányért meg kanalat találtak csak az épületben. Tehát, de a középkor végéig ez működött. Utána természetesen a török háborúk, ugye emlékezünk erre, oda-vissza működnek. Balassi Bálintnak volt lengyel katonája, majd beszélek tovább és eszembe, de az fontos megemlíteni róla, hogy belőle is költő lett, csak lengyel költő. És tehát nagyon, nagyon sokrétű ez a magyar-lengyel kapcsolat, onnantól már nem csak az elitek, hanem a közemberek szintjén. A Balassi családnak voltak lengyelországi birtokai, például Báthori István királysága idején. Ugye, bár nem kifejezetten a lengyel, de azért érdemes megemlíteni, hogy Vilniusnak az egyik magaslatát Bekeshegyinek hívják, Bekes Gáspárról elnevezve. Például a Vilniuszi Egyetemet pedig maga Báthori István alapította az akkori jezsuita kollégiumból. És ezt akkor a ottaniak ezt tudják, hogy egy magyar alapította az egyetemet? Abszolút tudják, emléktábla van mind a mai napig. Ugye azt mi nem szoktuk annyira tudni, hogy a Jagelló dinasztia igazából nem is lengyel, hanem litván, de ők azért nálunk lengyelként vannak számon tartva, és a lengyelek is a saját uralkodó dinasztiájukként tartják őket számon kétség kívül. Akkor lehetne beszélni a litván-magyar kapcsolatokról is ilyen módon? Hogyne. Mert akkor is volt nép, csak egy másik királyság területén hát, voltak. Több is, már az Árpádnak idején ugye a halicsi és a lodoméri fejedelemséget egy időben akarták megszerezni a magyarok, a lengyelek és a litvánok. Végül is aztán a litvánoknak jött be. Aztán később Nagy Lajos megszerezte ezt ugye a magyar királyság számára. Tehát ugye a magyar-litván kapcsolatokról is persze lehetne egy külön adást csinálni, nagyon izgalmas is lenne egyébként. Lehet, hogy ezt is majd bepótoljuk, de igazából a Báthori István, hogy mint magyarként, erdély fejedelemként, aztán lengyel király lesz, ennél lett később nagyobb csúcspontja a magyar-lengyel kapcsolatoknak, vagy ezt mondhatni a legkomolyabb? Mert ez gyakorlatilag a közös uralkodó, azért az nem akár. Azért, igen, ugye az szép lett volna, és megint a hami lett volna, ugye ha Báthori István magyar királyként lesz lengyel király, de nem erről van szó, erdélyi fejedelemként lett lengyel uralkodó, akkorban az erdélyi fejedelemség egy alacsonyabb rendű, vagy rangú állam volt, az erdélyi fejedelmi cím az kisebb volt, mint a lengyel királyi cím. Ugye abban az időben ráadásul már Báthori István nem csak lengyel király, hanem ezzel egyszerre litván nagy fejedelem is lett. Tehát volt egy hatalmas országa ott, fönn északon, és ehhez képest volt egy pici erdélyi fejedelemség, ugye, aminek a kancelláriáját is részben átköltöztette magához. Annak ellenére mondta, hogy ugye, persze ő neki nincs eszköze, lengyel király, de azért nem árt, hogyha a kancellária közelben van. De a következő időben azért voltak még kimagasló pontok, az egyik az ugye a török hódoltság vége felé van, 1680-as évek, amikor ugye Szobieszki János komoly haderővel indul, és ugye azt majdnem mindenki tudja, hogy Bécs felmentésében komoly szerepe volt, de visszafelé még Párkánynál legyőzte a törököket, és ugyanabban a egy léptében felszabadították Esztergomot is. Ami azért volt fontos, mert az egy ilyen kiinduló bázis volt 1686-ban a Buda visszafoglalásához. Tehát, hogy gyakorlatilag már ott sem török helyőrség volt innentől. Tehát ez is következően izgalmas dolog, nem? Azért mondok egy ellentétet, jó? Hogy mondtam, hogy azért előfordul. 1650-es években vagyunk, dúl éppen a második északi háború, ez a magyar történészek nem szokták így beszámozni. Ugye inkább a Nagy Péter és a svédek közötti északi háború az ismert, de a lengyelek számozásában, vagy akár orosz számozásban is ez a harmadik északi háború. Én a másodikról beszélek, amiről készült az Özönvíz című gyönyörű lengyel film. Remélem sokan látták, vagy ha nem, akkor megnézik most. Különféle megosztókon magyar nyelvű szinkronnal meg lehet nézni.
Na, és ebben az időszakban ugye a lengyelek abban a félelmükben, hogy esetleg a svédek legyőzik Lengyelországot, szövetségeseket kezdenek keresni Európa szerte. Követség megy a Habsburgokhoz, követség megy az oroszokhoz, és követség megy Erdélybe, ugyanazzal az üzenettel, segítsetek rajtunk, és hogyha segítetek, akkor ti lesztek a következő lengyel király. Ezt megígérik Moszkvában, megígérik Nagyváradon, és megígérik Bécsben is. Ez egy érdekesség. Ugye, ha az ember bajban van, akkor sok mindent egyfelől kér, másfelől ígér. Rákóczi György elindult abban a tudatban, hogy akkor ő lesz a lengyel király, és hát igazából ezt a lengyel király címet meg is szerzi, de nagyon hamar a lengyelek ellene fordulnak. Ugye az történik, hogy a svédeket hátba támadják a dánok, és ezért a svéd haderő kivonul Lengyelországból, és magára marad Rákóczi. A lengyel és némi moldáv haddal, igen, moldvai haddal, és ők már nem elég erősek ahhoz, hogy a lengyel ellenállással szemben bármit is tegyenek, és szépen lassan kihátrálnak Lengyelországból. Ugye ezt tudjuk, a Rákóczi előre megy, de a sereg egy nagy részét a tatárok körbekerítik, és az erdélyi sereg egy jelentős része ott el is vész. Ugye ez az Erdély romlásának a kezdete végül is innentől. Ugye még persze vannak az apafiak, de igazából ez már nem az a kor, ami Bethlen Gábortól a éppen második Rákóczi Györgyig tartó korszak. Tehát itt van egy jelentősebb ellentét, de mondjuk ők ezt nem magyar-lengyel, hanem erdélyi-lengyel. Tehát abban akkor már jól látszik, hogy mit akar ez az erdélyi fejedelem, mi vagyunk itt a nagy ország. És a lengyel történetírás azért ezt egy picit figyelmen kívül hagyja, hogy rászedték a Rákóczit. Inkább az marad benne, hogy itt van ez a Rákóczi. Nem is katolikus, ugye, mert hogy református, mit akar ez ugye tőlünk, nem is igazi király, mert csak fejedelem, stb. Tehát ebben volt némi ideológia is abban az adott korban, hogy ez így alakult. Minden esetre ez egy olyan epizód, amit azért úgy szoktunk emlegetni, hogy azért volt a két nép között egy-egy ilyen konfliktus. Úgyhogy ennyi, és utána hát a 18. századtól még egy érdekesség, ugye az oroszok, amikor elkezdenek nagy hatalom lenni Kelet-Európában, és beavatkozni más országok belügyeiben, ez többször előfordult a történelem során. Az egyik ilyen ötletük az volt, hogy amikor egyébként van két király a Lengyelországnak, ugye ezek egymással szemben álló királyok, második Ágost, ugye, a Wettin dinasztiából és Szanisztó a Leszczynszki dinasztiából, akkor úgy döntöttek, hogy mi lenne, hogyha lenne egy harmadik, akit meg Rákóczi Ferencnek hívnak, de Rákóczi volt annyira bölcs, hogy megköszönte az oroszoknak a lehetőséget, és nem élt vele. Úgyhogy itt volt, lehetett volna még, ugye megint ez mi lett volna, ha, és akkor lehet ezen elmélkedni, hogyha Rákóczi lengyel király lett volna, hogy alakul a Rákóczi felkelésnek a sorsa, de ezen tényleg nem érdemes annyira. 18. századnak még van egy érdekes közös lengyel-magyar projektje, ez pedig az amerikai függetlenségi háború. Azért erről érdemes egy pár szót szólni, mert ez kevéssé tudott. 1768-tól 72-ig Lengyelországban van egy nemesi felkelés, ez pont az orosz befolyás ellen. 1772-ben ugye megtörtént Lengyelország első felosztása, és azok, akik az oroszok ellen harcolnak, ezek menekülni kénytelenek. De azok a területek, amik akkor az orosz ellenes felkelésnek a bevonódó területek voltak, ezek a magyar-lengyel határvidék területei, úgyhogy például ilyen emberek, mint a Benyovszky Móric, lengyel oldalon harcolt ugye az oroszok ellen, emlékszünk talán az emlékezetében, hogy őt száműzték is Szibériába. De egyéb, aki nagyon fontos itt jelen esetben, ez egy Kovács Mihály nevezetű huszártiszt, aki szintén lengyel oldalon harcol ebben a háborúban, és a lengyelekkel együtt úgy érzi, hogy neki jobb, ha menekül. Ugye a felosztásban a résztvevő felek, ugye az oroszok, a poroszok és a Habsburgok mintán, és hát ugye úgy érezte, hogy a Habsburg területeken se, tehát és ez a Magyarország se biztos, hogy neki.
sok babért terem, és így aztán elindult a lengyelekkel. Először Franciaországba mentek, és ott hát egy ideig ott rostokoltak, de ha minden igaz, akkor Kosciuszko Tadej, aki akkoriban Amerikában élt már, javasolta, hogy ezeket az elmenekült magyar katonákat érdemes lenne az egyébként teljesen fegyelmezetlen és háborúhoz nem szokott amerikai lakosság oldalán kamatoztatni az ő tudásukat az angolokkal szemben. És így aztán Kovács Mihály is eljutott Amerikába, ahol egyrészt a reguláris lovasságnak az egyik kiképző tisztje lett, másrészt maga is részt vett ugye a háborúban, és hát ott halálos sebet kapott, és meghalt. De vele együtt ment egy Kazimierz Puławski nevezetű lengyel nemes ember, aki tovább vitte, ő is meghalt később, de lényeg az, hogy ők ketten az amerikai lovasság megalapozói voltak tulajdonképpen. Ma már ez ugye nem annyira fontos, hiszen az amerikaiak már nem nála lovasság, mint fegyver nem, már nem létezik, ugye amikor 1920-as években felszámolták, ha jól emlékszem. Minden esetre az alapokat azt magyarok és lengyelek tették le. Hasonlatosképpen a West Point Akadémiának az alapjait szó szerint, mert hogy a tervező, az építész, aki hadmérnökként ezt kivitelezte, az maga a Kosciuszko Tadej volt. Azért ez érdekes, hogy az amerikai függetlenség is egyben vérüket adták magyarok, lengyelek, meg így meg is alapozták, tehát hogy erre így magyarként büszkék lehetünk, nem tudom, amerikaiak erre emlékeznek-e? Hogyne. Kosciuszko tábornoki rangot kapott, természetesen, és később ugye, amikor Kosciuszko hazatért Lengyelországba, és talán néhányan emlékeznek, hogy az utolsó felosztás előtt Kosciuszko lett a lengyelek vezére az oroszokkal szemben, akkor az egyik csatában ő megsebesült és orosz fogságba esett, és amerikai nyomásra engedték el. Tehát ő igen magas, Kovács Mihály pedig ezredesi rangot kapott. Tehát ő is, neki is van, ha jól emlékszem, emlékműve, és talán valamilyen, ha jól emlékszem, hadihajó is. Valamikor el volt nevezve róla, szerintem már ez a hadi nem létezik, de egy ideig az amerikai flottában létezett egy Kovács Mihály hadihajó. Ez tényleg érdekes. Hát a időnk az lejárt, viszont így zárásképpen az utolsó megjegyzésként, meg kérdésként felvetném, hogy hát kevés dolog van, ami több mint 1000 éven át így a magyaroknak megmaradt az elmúlt 1000 évben, viszont ez a magyar-lengyel jó kapcsolat, ez megmaradt, hogy ez végül is máig tart, mondhatjuk így, nem? Tehát mondhatjuk ezt, hogy ez olyan, ami azért 2022-ig is így megmaradt. Igen. Ugye itt ez egy ma egészen aktuális kérdés, egyrészt ugye amikor ezt a műsort fölvesszük, akkor van a magyar-lengyel barátság napja, ugye, és hát ez szokásosan úgy működik, hogy a két ország vezetője, tehát az államelnökök együtt töltik ezt a napot, hol Lengyelországban, hol Magyarországban, idén ez most különböző okok miatt elmarad, viszont az a fontos, ez többször már volt ilyen, hogy különböző elitek pillanatnyi érdekellentétek miatt nem éppen forrón tartják ezt a barátságot, viszont a népnek a túlnyomó többsége mind lengyel, mind magyar oldalon tartja ezt. Ugye ezekre vannak azért, ha nem is 22-es példák, de korábbi, amikor emlékszünk, hogy például a 2000 környékén, és most nem tudom, hogy az én emlékezetem úgy van, hogy 1000 évvel ezelőtti dolgokra tök jól emlékszem, de mostaniakra már kevésbé, hogy amikor volt egy nagy tiszai árvíz, akkor például lengyel önkéntesek jöttek építeni a gátakat a Tiszán, ez 2000 környékén volt, nem merem mondani, hogy melyik évben, tehát 2000 vagy. Tehát valahol körül, és hasonlatosképpen, amikor volt a nagy oderai árvíz, amikor majdnem egész Oroszláv víz alá került, akkor először magyarok mentek Lengyelországba segíteni, nem is tömegesen, de több tucat ember, tehát hogy olyan, aki csak hallotta, hogy Oroszlávot meg kell menteni, és vonatra ült, és kiment.
Tehát nem szervezetten, nem, hanem csak úgy, mert úgy érezte szükségét, hogy segíteni kell a lengyeleknek. Tehát a két nép szintjén ez a barátság, ez tényleg megvan. De akkor még ezt nem bírom, hogy ne kérdezzem meg, de most akkor mondhatni, hogy pont egy mostani háborús konfliktus miatti veszélyben van ez a jó kapcsolat, vagy azért ez nem annyira mondhatni veszélynek, csak hát nehéz időszaknak. Én szerintem a politika az napról napra változik, viszont pont az a lényeg, hogy a barátság nem a politika szintjén zajlik. Ugye, bár most nem tudom a Covid után, hogy van, de Kelet-Magyarországon vannak olyan városok, ahol vasárnaponként lengyel nyelvű mise van, mert annyi a lengyel turista. Például Hajdúszoboszlón, Egerben tudom, hogy ott ki is van lengyel írva a miserend, de nem csak a hétvégé, hanem a mindennapok, mert hogy a lengyel miséket tartanak több más városban is. Rengeteg vegyes házasság van mind a mai napig. Én ezt nagyon sok ilyen embert ismerek, ahol egyik vagy a másik fél lengyel és magyar, tehát én azt gondolom, hogy ez egy csöppet nincs veszélyben, a lengyel-magyar barátság. Hát nagyon-nagyon örülünk ennek, és hát igen, hogy amikor leadjuk az adást, addigra egy pár nap eltolódás lesz, de nagyon reméljük, hogy a lengyel-magyar barátság napját mindenki békésen tudja ünnepelni, és jó emlékeket fog majd erről később is ápolni, és aki pedig erről nem tudott, az meg majd ezt megjegyzi, hogy ennek van egy külön napja az évben. És nagyon köszönjük Tapolcai Lászlónak, hogy a vendégünk volt a Hit Rádió stúdiójában. Nagyon örülök, hogy meghívtak, és szívesen meséltem.